Az ötös fajtacsoport győztese ma Pécset a Tibériai Hatti. A hatos fajtacsoport győztese az Olaszországból érkezett Galata Dalmas. A hetes fajtacsoport győztese az Angol-Fester. Nyolcas fajtacsoport amerikai Fokker-Swamier. 9-es fajtacsoport a Tibet Terrier, és végezetül a 10-es fajtacsoport győztese következik az Irish Warhound, az én parancsapás. Hát én most már mondhatom, büszkék vagyok, hogy erre a kicsi állítás. Gratulálok a Deborsi Múlterjelnek is. Következik a 4-es fajtacsoport győztese, aki már az ötös fajtacsoport győztese rendkívül elegáns Tibériai Hatti. Méret szerint a kutyák, mozgás úgy szerint, ebből következik, hogy egy együttes kör. A vendégek kutyák. Összevetés. 10 gyönyörű kutya a Pécsi Csapatkiállítás Beszédszó körében. A körben egy aktív szakértő bíró, Rafael Krudó, és már küldött. Harmadik helyezett. A 10-es fajtacsoport győztese az Irish Warhound. A mai pécsi kutakiállítás versenyszója, második helyezett Stefan Place, Netherwestern Group. A 2-es fajtacsoport győztese a Nyugi, és ma 11. pécsi szakmaszkiállítás versenyszója, a kiállítás legszebb kutyája. A Tibet Terrier. Gratulálok!